Sziasztok, én Ápi vagyok, és ebben a videóban Skype-ézni fogunk Matyival. Köszönj. Szevasztok! A Skype PvP 2 per 5. 2/5. Igen. Hát akkor kezdjük is szerintem. Igazából én most nem fogok még... Lenyögtek? Azt látom. A szép diaszedbe lelöktek. Megnézzük. Óha! Kézzel egy gyerek megölt. Kézzel. Na jó, én megyek izére. XP Potionhöz. Ha át tudok jutni egyszer a büdös életbe. Én oda, de én viszek egy izét, egy magasugrást, mert lusta vagyok felsőnkor. Oké. Nem, én vaskarthoz megyek inkább. Nem, menjünk XP Potion. Én vaskarthoz is megyek. Oké, de gyere aztán XP Potion, addig hullatlak. Mondom, ne. Nem én voltam! Ja, azt hittem. Ez volt meg az előbb az a gyerek, az a Libeci. Na, menjünk. Libeci geci. Mit támadsz, köcsög? Leesett! De lov. Van egy aranyalmám, de sima, megettem. Oké, jössz. Már lehívok egy... Van 35 izém! Varázslatom, vagy olyan XP Potion. Ja, nem, emlékszel, hogy az előző izébe szedtél? Nem, azt nem most, én most nem szedtezek, majd ha lesz XP Potionunk. Csak menjen fel teljesen már a AP-m. Okay. Hát egyél. De nem tudok, vagy nem is kell. Emlékszem, mikor még Dicecrafton. Én nem Dicecraftoztam. Ja tényleg, mindegy. Csak én játszottam Dicecrafton, mondjuk izé voltam, admin segéd, de... Komolyan. Aha, igen. És akkor lebuktál, hogy nem is vagy 15 éves, ugye? Igen, utána lebuktam. Hát most már végül felvehetnének igazából. Akkor mennyi... Komolyan lebuktál? Akkor lebuktam. Nem lebuktam, hanem úgy nem... Akkor voltam 10 vagy 11. 11. Igen, és figyelj, mikor így volt a gyűlés, akkor nem mentem el, mert versenyem volt pont, és utána meg nem volt pótgyűlés, amire ott lehettem volna, és így, tehát így mindenki így fejlődött. Én már mindenki ilyen admin 4, meg admin 3 volt, vagy már nem tudom milyen rangok voltak. És XP Potion, ja, közben. És admin 4 meg 3, és én még mindig admin segéd voltam, és akkor jöttek ilyen új admin... bazd meg, ott egy pro. Ezt azt hagyjuk, ez noob, hagyjuk. Na menjünk! Csak ne lökjön. Ezt le kéne íjazni. Ott Megtankolom. fajtolnak! Lelöktem, bazd meg! Itt a gyerek! Megöltem! Bazd meg, leestem! Egy gyerek felvette a cuccait! Ne! Keci! Ó, bazd meg, megöltem a gyereket, hallod? Le. Mindegy. Shit, kurva jó cuccai voltak. Ó. Na mindegy. Na menjünk vissza. Én megyek vissza. Utána megyek, bazd meg, leestem. Ki ütött meg? Jézusom, okon jön! Ezt meg kéne támadni. Nekem nincs HP-m sem most. Ezt megtámadom. Ez az hullattam egy gyereket. Megöltem a kotontit! Ez az. Gyerünk meg. Semmi cuccot nem szereztem, de szereztem. Nekem kéne, emeljem, két. Nem, mert te 9 éves! Hogy léppéztem? Légy színe ismert! Ne! Meghaltam. Bazd meg. Ó, pedig 9. Megölt. 9 volt meg? Megyek vissza, persze, full setbe megyek vissza, azt... Ezt leüt egy kőkardon, no HP-m volt. Beat for you, the fun. Én most nem, én izébe vagyok, várjak. De miért voltál olyan lov, hogy elhittetted velük? Nem tudom, mert tudom, akkor volt egy ilyen rekedős hangom. Vagy nem ez a nagyon mély, hanem ami igazából ott mindig a hangot nézték, tehát sose a tudást. Tehát volt egy gyerek, aki ilyen sík hülye volt, csak gépen volt okos. Ilyen 16 éves vagy 5, nem tudom, végzős lehetett, ballagott. És baszki, és ilyen és akkor kérdezték, hogy miért szeretnél admin lenni? Ez volt az alapkérdés, és akkor mondta, hogy admin szeretnék lenni.
Bazd meg, mondom, ezt felveszik, de engem nem, csak mély volt a hangja. De hogy meg! Kussolj, nem vagy vicces. Most be vagy éget. Nem igaz? Ja, kedző. Majd mindenkit leszólózok. Ez az. Most eszek. 1, 2, és még egyet kell fenébe. Várja, hagyj menjen fel a HP-m. A kurva Oktondi anyádat! Oktondi. Ez az név, az meg. De az ne vagy Oktondi. Tudom, azért mondom, hogy milyen neve van. Ez Vaspók skin? De jó. HD. Mindjárt felmegy a HP-m. És megtudták, hogy Marvel imádó vagy. Micsoda? Most megtudták, hogy Marvel imádó vagy. Jó, baszki. Nem hiszem el. Mindent kiadsz az életedről. Ezért nem jó videósnak lenni, látod? Ez meg. Ezt lelövöm. Amúgy az lenne jó, hogy az élceket ki lehetne bányászni ebben a izében. Azt a kurva. Szerinted lesz ma reset, Matyi? Smaragdot kizárt. Szerintem nem. Ott nincs értelme. Megy a izé gombára. A szerveren nincs jó cuccunk. Nekem egy csomó jó cuccom van, de nem viszem ki. Oktondi! Megöltem, ez az! Milyen cucc volt? Dia. Megyek. Menekülök. Ez a Jön dia! ki. Diasisak, diasisak. Bazd meg, megölt egy gyerek! Alekma. Felszedtem az összes cuccod. Jó. Á, de hullani fogok. Oktondi? Hol leszettem? Ez itt vagyok, ez én vagyok, ez én vagyok. Segíts, öld meg azt a gyermeket! Megöltem! Minden megvan, megvan. Nem hiszem el, leütött a buzi. Jövök. Megyek át, tuti megyek. Megölöm, Van hol. valahol, itt van. Hol? Itt volt. Nincs is Egy valami senki. libec, tudod, aki az előbb megölt minket. Aha, igen, Libec, ez hol van? Nem látom sehol. Én se. Akkor átjumpolt gombára. Nincs ott, már láttam. De megnézhetjük Én veszek diagatyát. Sokat. És felveszem őket. Elrakom. Hoppá! Ott van, ott van! Hol? Itt van! Itt egy gyerek! Ez az, megöltem, hullattam! Szép, 3 itt vagy. aranyalma! Aranyalma! Itt vagyok, nézd mögötted. Oké. Spawnoljak, vagy mit csináljak? Nem tudom, védelek. Edd meg az aranyalmikat. Várjál. Oké, itt spawnolok, jó? Védj. Vedd fel azt a szettet, ami nem kell. Jó, várjál, spawnolok. Védj meg. De nem kell spawnolni, maradjunk már itt, védjük be. Jó. De jövök ide vissza. De légy ne hagyj itt. Megyek, Matyi. Basz meg, Gábor. Ez jó. Oké, és akkor ezt szereztem. Basz meg. Ne! Hozta 700-at! Mi van? Légy gyorsan! Megyek vissza. 1 HP. Fél HP. Megyek. Hullani fogok. Itt vagyok. Hol vagy? Itt elbújtam. Hol? Ugyanott. Félek, nagyon félek, Árpi. Itt vagyok. Bakardi! Jézusom, ne is meg, légy meghalok. Itt van a gyerek! Itt van libec! Lelövöm. Leugrott. Segíts! Bazd meg, nem tudok odafutni! Húzzál onnan, te köcsög VIP, bazd meg! Na! Megütött! Hullani fogok, 1 HP. Nem bántott, te köcsög! Fasz! Lemaradtam! Ne, bazd meg! Itt van! Megölöm! Nem tud ütni! Nagyon lol! Visszafutottam! Megölöm! Visszafutottam, Árpi. Oké, ügyes vagy. Ó, Én most ezt a gyereket itt célzom. Ezt a kur... Megöltem, ez az! én meg visszafutottam. Ez az. Ez az Jó nagyon szettem lov volt. van. Nagyon lov volt. Fú, de nem tudnak ezek PvP-zni. Azt Itt a... a gyerek! Hát ez noob. Itt van Libit. Libeci. Itt áll. Bevédtem. Én nekem 4 HP-m van, szóval inkább nem megyek oda. Jó, ez noob. Noob volt. Mi a fasz? Húzzál már! Ezt miért nem tudom ütni, ezt a hülye gyereket? Hé! Ez az! Bazd meg, ezek mi? De szart utcok voltak nála. 1 HP, Matyi! Megyek. Baszki. Itt vagyok gombáson, hol vagy? Itt a sarokba elbújtam, hát ha látod a nevem. Hát igazából nincs semmi nála, csak ilyen 6 millió vaskard. Én ezeket hullatom ki.
Oké, egyesre. Vigyázz! Basszus! Lelöktek! Gyorsan... nem tudtam semmit megmenteni. Bakker. Kurva élet, jassza. Aj, de lov! Megbasz. És egy noob volt, bazd meg, egy noob lelökött. Hívj le egy felderítőt, az gyere vissza. Megyek. Azt hiszed, el tudsz hullatni? Most komolyan. Bazd meg. Ezt nagyon nem úszta meg szárazon. Fú, én hullottam egyébként. A végén. Ez itt alma fent, ugye? Nagyon megölöm a gecit. Ki akar, az hol van, Matyi, amúgy? Itt van éjjellátás, szuper. Mi? Diakart hol van amúgy? Nem tudom. 3, Csak 2, 1, indulok. Ah! Megyek, nyugi. Öcsém, de nem tudnak PvP-zni, szóval úgy beveszik a keringőmet, ahogy van. Ez te vagy? Igen. Nem tudok neked semmit se adni. Nem baj, jó vagyok így. Nem megyünk adni a sapkáért neked? Nem kell, most én XP-ért megyek szerintem. De menjünk le, hallod? XP-nél vagyok, most veszem az XP-t. Oké, nekem is. Vettem 464-et. Az hogy? Olyan hamar ki lehet szedni? Aha, Akkor én is szedek. Merre kell fel? elteszem. Merre kell felmenni? Itt, megmutatom, gyere, nézd, hol vagy? Aha, itt jövök. Ott mész, ott folyamatosan, és majd ott fel lehet ugrálni. Jön egy gyerek, vajon? 64! Egy noob. Ez Libec, nem, Szigetli, vagy hogy hívják? Mi, hogy milyen a faszom ennek a neve? Ez a vaspók. Ez noob volt. Ezt jó bevédtük most, basszus. Oké, én elraktam az XP potioneket. Várjál. Jön egy gyerek. Ezt meg kéne venni. Ez noob, jó. Oké, mert diadacit! Azaz, egyet elkaptam. Várjál. Jó. Basszus, ez Igen, mi? menjen. Íjaznak. Na, mi az, nem tudok futni? Ez a gond. Oké, ez hullott. Ide bekempelek. Ez te vagy? Én megyek. Jó, oké. Már megnézem a balancén. Oké, 120. Jön egy gyerek, egy noob. Ne! Bocs. Baszki, RP. A gyereket akartam ütni, az meg. Jó, elejeugrottál. Nehogy fejeljen a hátunkba. Felvetted már a dinanacit? Fel, el is raktam. Nem vetted fel, de rak fel magadra. Ja, jó. Adok még egy diasapkát is. Jó. Ott van, kidobtam. Hát egy gyermek. Jó, megyek. Várjál, lement a húsim. Végezz vele, hogy van. Ó, lelőttem. Hol van a nyíl? Az kéne. Mert itt azért jól jön. Kempelés, nem. Hol van a nyílvessző? Tudom, hogy van itt. Itt a zero. Ja, ez bow. Várjál. Nem tudom, ott a másik oldalt van akkor. Igen, valahol itt van. Ezt eldobom. Nem találom, nézd majd. Nézd csak. Itt lesz valahol. Azt hiszem itt van, nem. Itt van, nézd csak. Azt hiszem itt. Hol? Bacardé? Nem itt van. De valamelyik ilyen gombába van. Nem gombába van. De gombába van. Nem, gombán rajta van. És leestem. Semmi tucat nem mondtam. Leestél? Aha. Bazd meg. Mikor megyünk enchantolni és hol enchantolunk? Nem tudom, a jégen lehet enchantolni, a jégbe, az ott nagyon veszélyes, nagyon prók van, ott csak a prók vannak. Totál, de a totál prók, full diások. Megyek De vissza. nehéz bejutni. Azt mondom, hogy lehetetlen, de be lehet. Nem, be lehet, de... Ja, itt vagy, oké. Jaj, azt hittem. Úgy nézzünk ki, bakker. Hey! Jó. Ezt jobb bevédjük most. Az erőpotit kéne megtalálni most. Itt a nyíl. Ja, de ilyen a drága. Hülye vagyok. Ott a diacipő. És a diamellvert az hol lehet? Nem tudom. Már meg elfelejtettem. Mindent tudunk, csak a diamellvert. Nem. Ja. Nem jön senki amúgy. Aj, de nem igaz, hogy nem találom meg a nyilat. Keresem már egy órája. Amúgy neked gamer géped van, Matyi? Igen. Nekem is. Balázsnak van amúgy a legjobb gépe, de nem sokkal jobb, mint az enyém. De hát azért elég jó, mert ez a világ legjobb procia most. Az i7? Az i7, igen. Nekem valami AMD van. Hol van a nyíl? Nem tudom. Hol találtad, baszki? Én lehívtam egy kezdőt és abból volt. Hát az nem lesz jó.
Hát nem. Felmegyek ezért a diáért. Ezt teszik. Innen Jön egy körülnézek. noob. Ez vaspók. Aha. És Szalom. miért akar ennyire ide jönni? Le fog ugrani. Nem, megy izére. Aj, nézzük már meg, hogy... Aj, menj már innen. Jó, Lehullott. lehulla. Jó, én átmegyek ezért. Nyílert, hát ha itt van. Megveszek vasnacit. Oké, itt OP van. Kőkart. Chest meg. Itt egy gyerek. Meg tudod ölni? Vaspók, aha. Követem. Lelök! Nem lökött le, baszki, pont. Elfog... Ne, leestem, Matyi! Komoly. Baszki, a dianadrágot meg Jó, meg tudtam menteni így a fontosabbakat idő. Ne, mi a fasz? Itt lehet enchantolni. Tudom. Nem De tudtam? jó. Nem itt lent, nem itt, nem ott, ahol te gondolod. Hanem ott lent egy házba. Gyerek is homok. Nem, én most enchantolok, bocs. Bazd meg, ez mi? Mi a fa? Hé! Göcsög. Elvesztettem a diakardomat. Akkor megyek vaskard. Nincs diakardom. Én meg enchantolok. Bevédték a nagy homokot, úgyhogy oda nem megyek. Él egy töregy, úristen. Mennyi balance? 236. Tartom a 200-as skálán a pénzem. Balázs nem jön fel? Nem tudom, nem akar, lehet. Vagy már nem játszik, vagy elment votozni. Véd egyes, ez az. Na jó, akkor vagyok 2 vaskarddal, az cső. Megyek gombára. Oké, én is mindjárt megyek, csak még Szerintem már enchantolok. bevédték. Nem, nincs senki gombám. De, gyerek. Egy csaj! Ne! Nem igaz, megölt! De hogy? Nem tudom, láncinges volt. Full lánc, egy csaj, Cici. Cici 2002. Milyen név ez? 2002-es? Akkor vagyunk egy idős. Nem, ez jó játszik, baszki. Nem igaz, megölt. Bevédték, de nagyon nubok. Na jó, megyek, akkor én is enchantolni. Én már enchantolok. Itt egy hely jelent, oké, enchantolok egy íjat is. Egy. Ne, bazd meg. Hé, egy pasmervért. Hol vagy, Matyi? Bazd meg, itt egy gyerek. Nem enchantolok. Itt egy... Ne! Ez fakarros, geci, nem ölhet meg! Megöltem az. Hol vagy? Ízetlábok veszed el, mi Én megyek izéért. Itt van. Nem tudok OP-t venni, baszki. Ott vagyok a házba, le kell jönnöd. Tudom, látom. Töregy, úristen. Cső, Matyi? Mennyit sebzek egy íjjal? Baszki, Matyi. Nem volt full HP-d? 3, 4, 5 HP-m volt. Na, így legalább tudok állni. Véd egyes. Jó, megyek vissza. Kezd buzulni a szettem, vagyis egyre buzisabb. De bazd meg, leestem. Én nem csináltalak egy csomó kardot, mert miért ne? Hát nem érne, ja. Hát rajta. Na ja. Na ja. Itt vagyok. Hol? Jövök. Ó, csókolom. Ne dobd, mert nekem is van. Nagyon sok. Itt is behencsantoljuk magunkat, am. Itt az a baj, nem lehet olyan nagy. Van egy vascipőd? Van, aha, tessék. Adsz egyet? Köszi. Most a diákat enchantolom. Várj, én vettem fel. Köce. Itt nem lehet nagyot, ja. Mondom, hogy a jégbe lehet nagyot.
Hát jó van, de most ha itt nem támadnak meg, akkor az így jó. Védegy az az. Lövedékvédelem 2, ez az. Az gagyi. Dehogy gagyi. Hú, most már nagyon jó szettünk van. Nekem robbanás védelem. Védelem 1, ez az. Mindegyik védelem egyes, kivéve az, és akkor azt robbanás védelem egyes. Robbanásvédelem, nekem is az, nekem a gatyám. Adok egy élegyes kardot. Kösz. Várjál. Nem sem tudok egy gatyát, hát ha kapok egy faszát. Védegyes. Érség egy, ja. Dobtam egy védegyes dianocit. Kösz. Lövedik. Adjak XP potion 64-et. Nem kell. Jó. Amúgy menjünk már diakardél. Várjál. Töregy, úristen. Én megyek diakardél. Várjál már, hát. Hol van a diakard tényleg? Nem tudom. Várjál, gondolkozunk már egy kicsit. Ja, én tudom! Tudod, ott a hajónál. Hajó. Hajó tetején. Vagy megmutatom. Nem tudom. Robbanásvédelem egy. Úristen. Én csak a vasnacikat tudom. Még egy attention. Na, nem tudok már írni. Aj, az fordulok. Te hol vagy? Hogy mentél ki? Spawn. Na hajó, azt mondod hajónak a... Tetején. De védjük most inkább gombát. Na én most megyek oda. Gombára? Nem, hajóra. Bazd meg, lelöktek, nem már! Fenébe. Hülye noob lelökött, bazd meg. Utálom a noobokat. Ha noobok nem lennének, akkor nem lenne izgalmas a játék. Te, nem lehet. Nem lesz meg. Árpi, tudsz adni egy kis XP-t? Nem, most nem. Most pont nem. Pont meg lett. Azt a 700-ra. Azt a itt meg a 800. Tör 2, szikra 2, élegy. Lel. Ez nem rossz. Az nem egyáltalán nem. Várba Pont van? A dzsungel várba? Vagy melyikbe van? Nem, egy hajó, mondom. Hajó. Elindulsz Alfüvesen, Igen. és ott jobbra. Nem tudom, hagyjuk már most a diakardot. Dehogy hagyjuk. De miért ne hagyjuk? Majd utána megmutatom, csak Egy sem tudod diakardot, milyen faszák lennénk? Megyek jegesre akkor. Nem láván van? Nem. Ott mi van láván? Tényleg, megnézem. Vasmelvért. Vasmelvért. Aha. Ez nem rossz. Hozol? Nekem. Nem, most nem tudok, de... Majd megpróbálok, várjál. Ha? Oké. Aj, kéne nyíl! Ennyi húsi még legyen, hogy át tudjak itt ugrálni, baszki. Ez az! Ez az, itt vagyok, enyém a jéges. A jéges? A jéges, ezt jól megmondtam. Eszek gombalevest. Ilyen gombaragút, vagy mi ez? Szólót vagy jégesnél? Ja, És nincs ott senki? nincs. Abszolút. Leveszem a szettem. Várjál. Bejöttem nagy enchantba. Megyek oda, azt merre kell menni? Hát jéges, tudod. Kösz. Nem tudom most így hirtelen, bocs. Nem, de amúgy Aha, tudom. szétnézek, mert itt azt hiszem van valami, ami jó. Mi? Lezárták? Nem, ja, már itt aranycuc volt tényleg. Elég szar volt. Ereszkedünk a létrán, ereszkedünk a létrán. Na itt ki van nyitva ez, az itt mi lehet szerinted? Megnézzük. Ender chest, Ender chest, Ender chest. Ja, itt van az Ender chest! Uff, ez az. Árpi, megy egy gyermek egyébként, csak úgy mondom. Kajak? Aha. Hol? Nem, nincs semmi cucc, csak egy diakardja. Bazd meg! Hol van? Szerintem oda tart. Előbb arra ment. Nem ölhet meg, XP poti van nálam. Bazd meg. Jó, akkor azt megöljük. És leugrok!
Elmúlt a kajám, basszi meg. És most meddig kell tökölnöm? Nincs semmi kajám. És nem tudom leívni a kitesztet, bassz meg. Fasza. Szép nézek itt jegesen. Baszd meg, rohadnál kettő szét. Üdös kaja, hogy ne fagynál el. Ápi, hány feliratkozót van? 2? Ez sok. Hát nem sokan néznek, mondom. Balázs többen nézik. Majd fognak, nyugi. Vettem gyorsaságfotit. Szuper, jó van. Aj, Isten. Auto keyboard. Aj. Mit csinál? Igazából itt jegesen nem sok mindent lehet csinálni, de azért jó. Végre ehetek és mehetek jegesre. Szuper. Megyek jegesre, Árpád! Gyere, gyere. Én most itt jeges szélén ugrálok, mint ami Bear Grylls. Körbe megyek jegesen. Ja, amúgy. És leugrok. Csináltak meg, hogy ne lehessen körbe menni, getszik. Na bazd meg, most átmegyek. Mindig aztán nem tudok átmenni. Akkor megyek erre. Hát ha erre könnyebb. És erre kéne jönni? Bazd meg. Én meg itt tököltem egy órát. Én vagyok. Basszus, nem már! XP poti! Hol? De innen nem lehet kijönni, geci. Honnan? Holgaj? Holgaj? Ápi, hol van az Ender Chest? Ápi, gyere, nagy enchant! Várjál. Nem tudok semmit csinálni, mert beszorultam. Spónolok. Csak ezt tehetem. Akármilyen gonosz vagyok. Hol van itt az Ender Chest? Ápi? Fent, fel kell menni a toronyba, majd megmutatom. Várj meg. A jeges. Hol is van a jeges? Ja, arra, igen. De most ügyesen kell végigmenjek. Fasz meg Libeci. Libeci kis homokon van. Adjad, akkor ne öld meg. Hogy legyen homokos. Kis buzi. Nem kell csúfolni a puszikat. Itt vagyok jegesem. Jeges vagyok. Cső, nagyi. Hol van az XP poti? Az XP poti? Onnan nem lehet kijönni, ott csak nem XP poti, hanem XP. Szóval az nem jó. Itt a nagy enchant. Oké, de hol van az Ender Chest? Mutatom. A fakkot. Padafaka. Gyere. Itt. Ne itt menj fel, mert itt le van zárva, hanem mondjuk itt. Én is megyek amúgy. Bocs! Fulladj meg. És akkor itt XP poti jön. Hát én 264-et kivettem, és megenchantam a kardomat. Adsz egy diakardot? Nincs diakardom, csak vas. Jó. Mondom, hogy azért akartam menni diakardért. Hey! Megtámadta! Nem ment le HP-m igazából. Vagy de. 2. Na jó. Én vagyok az első. Oké, én itt is nem tudok. Még kell 30-hoz bakker. Most íjat fogok amúgy.
Nekem az van egy. Most egy jó kardot Ez az építettem. 30 vagyok. Harp, itt egy gyermek! Hol? Hullottam. Ó, csezd meg mögöttünk. Várj, megölöm! Bazd meg, megölt, ezt nem hiszem el! Vigyük ki a szettet. És Vigyük? már leszarom. Én is. Nem védelmem. Erőegyesi. Na, jössz? Gomba. Hát figyelj Matyi, van egy rossz hírem. Mi? Nincs. Mi? Hát Mi? megértem. Hívj le egy bört. Oké. Meg kéne találni a nyilvesszőt. Itt van egy gyerek, hullani fogok. Oké, visszafutottam, diaszettes egyébként. OP-ja van, és erős ilyen nagyon. Ezt Jó, után... akkor hagyjuk a cuccainkat, ott elvesztünk szerintem. Szerintem jön utána. Oké, visszaugrottam. Hát azt hagyjuk ott. Én kis Szerintem homokon megyek királynak. én is vegyek kis homok. Várjál, vigyázz magad, te mennek. Nem jön senki, de itt van egy gyerek. Jövök, Árpi. Jó, hullatom. Meg... Mögötted! Ja, geci! Megvan? Lelöktem. Oké. Lelökted? Igen, mert nem lehetett máshogy. Jó. Már ott állt. Szélén. Itt nincs nyíl kis homokon. Nincs. Itt egy vasszettes! Itt ez lelököm! Bazd meg. Vigyázz, ott jön egy... Gyere fel! Ezt én megölöm. Itt alvas megértje. Egy kis kard. Nem. Várjál, adok. Dob már át ide. Meg egy ízét is kapsz. Jön egy gyerek. Oké, menjünk fel. Nekem kéne nyíl. Mert tudnék ijeszkodni. És az fasza lenne. Almát vegyél ki. Bazd meg! Ez itt nyíl? Nem, és így! Komolyan? Átri, nem jössz át? Nem, én itt kis homokon védem, mondom. Ott van a nyíl! Jönnek Megvan a kis nyíl! homokon. Nyomolnak? Hát nem, pár noob. De fakard, meg egyik dia. Egyik jön. Ezt betankolom. Nem áll, megöl! Geci! Az meg megöltek! Ketten volt. Oda nagyon sokan mennek fel! Úgy megölöm őket, 2 noob volt. Ez az Árpi! Ez az megöltem! Basszus! Kurva jó cuccai voltak! Menjünk is homok! Ó, baszki, ellopták! Ott van! Szereztem neked egy jó szettet! Ez az megvan. Gyere fel, osztozkodjunk! Nincs semmi. 2 van, Tudom. elvértem. De gyere fel, osztozkodunk! Basszus. Hú, Így az a tiéd, meg az... Így? jó, én a izéket hazaviszem. Ne vigyél haza semmit, jók vagyunk így. Egy diakardot. Baszki. Lőd le! Ősd már meg! Mit? Kit? Azt a gyermeket. Hoppá! Kilőttem. Jöhetsz! Jó. Fedezlek. Várjál. Van egy térképen. De jó. Megnézem. Hát, igazából nem ír semmit szó. Nagyon király. Ki jön? Azokat lövöm. Noob. Menj onnan! Ezt hogy hívják? Ricsi 2000202. Annak írjuk már meg egyszer, hogy hoppá, itt egy gyermek. Bazd meg! Jaj! Baszki, bocs! Nem Meghalok! láttam. Jó, nem. Fú. Geci. Ez meg úgy megijedtem, mondom, valami feljött valami gyerek. Nem vagy. Hát jó, mindegy. Na, túlélted? Mennyi életed van? Nagyon Még 2, most tölt. 3 lesz. Ez nagyon szar most. Basszus! Ne!
full diás. Ha jön egy full diás, átjumpolunk arra, nézd, Árpi. Jó, oké. Bazd meg, meglőttek. Várj, itt nincs valahol ender chest? Nem. De kár. Várj, eljumpolják neked egy dia. Na drági, ért. Gyere át, te is. Leestem. Bazd meg, Matyi. Láttad? Aha. Ó, bazd meg, Matyi, de szar vagy. Híjad oda lett? Átjöttem. Majd csak egy csapasz kéne, mindegy. Izés, üti. Itt nincs semmi. Menjünk át! És haladok, már mögöttem jönnek. 9 éves! Itt egy kőkard, ez nem kő. Rám jött Bébudú! Megyek vissza. Úristen, megöltem! Megölted? Vagy megöltek, vagy megölted? Megöltem! Itt vagyok, ez én vagyok. A diaszettest? Nem, de hogy is. Megyek vissza. Nem menj vissza, nem! Leestem. Diakard? Csak a diakard ment meg, jó. Geci. Megvan a felderítő. Bazd meg. Szar meghalni, na mindegy. Ez a Minecraft rendje. Ja, innen el lehet érni. Ez egy koszka. Oké, újra majdnem full vasszett. Ja, sőt, full vasszett. Én megyek, tankolok egy kölyköt. Hey! Az meg! Az meg, mi a fa... Ez mi? Megöltek, basszus. Hol voltál, kisomó? Kisomok, de... Leestem megint! Nem olyan jók. Leestem megint, Árpi. Faszba. Akkor várjál. Vaskard. De bazd meg! Lökjél le, úgy van, hülye köcsög. Na jó, szerintem ez a videó, srácok, ennyi lett volna. Ha tetszett, lájkoljátok, iratkozzatok fel. Köszönöm a figyelmet, sziasztok! Matyi, te nem köszönsz? Ja, cső!